vagyok, de akkor most maga a tulaj magában mindent meg lehet beszélni? Halló? Bácsalmáson vannak ezek a lovak, ott lehet őket megnézni. Ó, nagyon jó, mert Szegedről mennénk akkor. Na, Mikor lehetne megnézni, mert én igazából esténként zenész vagyok, tudja, azt esténként zenélek. Mikor lehetne megnézni? Hétközben vagy valamikor? hát bármikor. Ezen a számon kell előtt egy órával szólni, és akkor meg lehet őket nézni a számon. És akkor ezek, tehát milyen húzva vannak, hogy néznek ki, erősek, zsírosak, vagy milyenek? Hát nem vágólovak, de hát egy 20 hónapos kanca van, egy teres kanca, meg egy 10 hónapos sötétfej svédjes csikó. Ó, a trikó, az mondjuk érdekelne, mert biztos nem zsíros, mert tudjál, nem tudom, hogy mondhatok-e magának ilyet, mert nagyon szeretjük mi ezeket a kolbászokat, meg ilyesmit, lóból. Ja, és a témát nem akarod megemelni? A zacskót nem akarod megemelni, véletlenül? Mi az ackóját, azt nem voltam kivághatja, uram, hát az nem érdekel, hogy jó vagy lány. Az érdekelne, hogy így kocsonnának, meg ijesztenek, meg tudnánk ezt csinálni. Jó, na, jó, szia. Várjon, uram, várjon. Halló? Igen. Hát a lovakról szeretnék érdeklődni, ezzel a beszéltem egy fiatalemberrel, de azt hiszi, hogy viccelek, de komolyan gondoltam. Hogy hívják a fiatal ember? Vitéz úr. Vitéz. Itt huszárok vannak, de vitézek nem. Talán Józka. Tessék? Talán Józka volt. József van. De hülyeségre nem kívánok. De komolyan kérdezem tőle, mert már várjunk már csak itt a pulyák. Anyátokat, na. Itt vagyok már csak itt, jönnek folyton zavarni. Telefonálnak. Itt vagyok már, nem nézést, na most akkor a ló eladó. Igen, én is itt vagyok. Eladó a ló, vagy nem, már megnéznék még ma. Hát én lóról nem tudok. Itt szamár meg kecske van, de ló nincs. Hát az is finom végül is, azt is szeretjük. Ja, mert vágásra szeretni? Természetesen vágászra, kocsonnának, kolbásznak, meg illenek. Meg tudjád, Hát de most ez a lóvizériával nem hiszem, hogy lehet vágni. Biztos tetszett. Jó, de nem érdekünk, nem tudjuk mi azt oldani itt, hát sok kertét címeket. Kicsit sáros, meg mindent átadta meg. Aha. De most akkor van ló, vagy nincs? Hát ló nincs, kecske, szamár, ilyesmi van, de ló most per pillanat nincs. Hát nagyon sajnálom akkor. Ott volt a lón, ott a nyeri. Anyóson van még esetleg. Jó, Igen, mert